Nagyon rossz gyerek voltam. Ezt elismerem. Szóval lehet, hogy nem is olyan nagyon rossz gyerek voltam, hanem csak túl fürge, meg túl mozgékony, meg túl odaszóló, meg túl szabadságérző. Szóval inkább az, hogy nagyon éreztem a szabadságot, és nem nagyon jártam haza. Volt olyan, hogy éjszakákat sem mentem haza, csak reggel. És hát ezáltal a szüleim se bírtak velem, és a gyámhatóság az nagyon kemény volt annak idején. Nagyszerű apám volt, mert szóval az életét ledolgozta teljesen, szóval ő felelősséget tudott az miatt vállalni, hogy ha 12 gyereket megcsinál, akkor felnevelje tökéletesen, úgy, ahogy az erejéből függ. Ezért apámat nem láttam egész életébe, csak munkaruhába, és este. Sok testvérem, meg mit tudom én, mindjárt mások voltunk. Én nagyon szerettem megismerni másabb dolgokat, mint a családba volt, és olyan barátokat szereztem, akik jóval előrébb jártak tudásba. Az iskola abban az időben megbüntette a szülőt, hogyha a gyerek nem járt iskolába. És ugye elég sok büntetés kijött, és egyre több. Egyszer aztán tényleg nem bírtak velem, és a gyámhatóság elvitetett javítóintézetbe. Hát itt 18 éves koromig voltam. Amikor bekerültem a javítóintézetbe, akkor teljesen azt éreztem, hogy egyedül vagyok, és nagyon rosszul éreztem magam, hogy szóval nem voltam buta gyerek, éreztem azonnal, hogy oda van a személyi szabadságom. Vigyáztam a személyi szabadságom, ezért én nősültem meg 36 éves koromban. Szóval még a lányoktól is féltettem a szabadságomat, hogy szóval meg akartam ismerni egyedül egy csomó mindent. Szóval egyedül akartam rájönni olyan dolgokra, amit más könyvből tanul. Szóval is ezért is vagyok autodidakta festő. Egyszer egy régi barátom bejött hozzám, és hozott magával egy cigánylányt. Megismerkedtem a feleségemmel, megkértem a kezét, elvettem feleségül, oda költöztünk az anyósomékhoz, ahol hatan laktak egy szoba konyhás lakásba, és nem egyszerűen nem bírtam ezt, nem tudtam dolgozni például. Erre vettem egy sátrat, és az udvarra levertem, és ott laktam. Akkor már megvolt Dávid nevű fiam, és én nem akartam azt a helyzetet kialakítani neki, ami nekem gyerekkoromban volt. Szóval megpróbáltam volna úgy élni, hogy külön a szülőktől, hát a gyerek az enyém, hát én szerettem volna nevelni, és hát normális, hát olyan normális családi életet élni, amit mi fogunk magunknak kialakítani, mi találunk ki dolgokat magunknak. Hát nem kaptam lakást, fogtam egy feszítővasat, átmentem a szomszédba, ott állt 10 éven keresztül egy üres ház, ami egy görög templom udvarába volt. Hát elkezdtem feszegetni az ajtót, kijöttek szomszédok, ismertek, ők hagyták, szóval nem szóltak bele, mondták, hogy nyugodtan törjen föl, raktár 10 éve nem használják, senki sem, azt mondja, majd lesz valami. Másfél év után észrevették, hogy én lakom ebbe a lakásba, és a tulajdon is, aki raktárnak bérelte Budapestről, valamilyen cég, kijöttek, hogy na azonnal pakoljak össze mindent, mert ez az övék, meg mit tudom én. Kezdett az idegemre menni, hogy innen felszólítás, onnan felszólítás, kértem egy engedélyt éhségsztrájkra a rendőrségtől, aztán a tanácsról, és megadták. 9 napon éhségsztrájkoltam, iszonyatos érzés volt az, hogy ahhoz kell folyamodnom, hogy úgy jussak lakáshoz, hogy én éhségsztrájkoljak. Akkor a gondolat arról szólt, hogy addig csinálom, míg meg nem halok. És kiadták az engedélyt a halálomhoz, tehát éhségsztrájkolhatok, meghalhatok felőlük. És a 9. napon tárgyaltak velem, és mondták, hogy hagyjam abba, fogok kapni lakást. November 29-én beköltözhettünk egy 27 négyzetméteres lakásba, amiben a mai napig is élek, és itt van feleségem, itt van gyerekem, itt dolgozok.